Nagy szeretettel gratulálunk az év első újszülöttjéhez, kedves gyermekükhez, fiúkhoz, jó egészséget kívánunk, és természetesen minden anyai, családi, apai örömet, nagyjuk. Farkas Éva Erzsébet polgármester és Székely Ildikó képviselő, család- és ifjúságvédelmi tanácsnok ma ellátogatott az év első makkói babájához. Az újdonsült édesapának adták át az ajándékokat. Az év első napjaiban önkormányzatunk a város újszülöttjét külön támogatásban, illetve a szüleit külön támogatásban segíti. Ennek keretében egy 150 ezer forintos támogatási összeget biztosítunk az újszülött családjának, és emellett természetesen kedves ajándékkal is fordulunk, virágcsokor, egy kis bor a szülőknek, illetve a gyermeknek pedig mindig egy baba szőnyeggel kedveskedünk, egy játék szőnyeggel, amit néhány hónapon belül reményeink szerint használni is tud. Stábunk betekintést nyert a család életébe kis időre. A fiatal szülők örömmel elevenítették fel a nagy pillanatot. Szilveszterkor családi születésnapra is hivatalosak voltak, azonban a baba jelzett, emelte ki az édesanyja. Másnap estére úgy is tűnt, hogy nincs megállás, így hát este 11-kor a műszak összeállt Szegeden, és hát megtörtént a műtét. Ugye nem volt még befordulva, kicsit hamarabb érkezett, hát egészen egy hónappal, úgyhogy a koraszülött osztályon erősödött, tanult eszegetni. Én addig az anyaszálon tudtam pihenni szintén, illetve vele lenni, amennyit csak szerettem volna, és múlt csütörtökön jöttünk haza, és szokjuk a közös életünket. A fiatal pár örömmel osztotta meg, hogy milyen baba Mózes, és hogy történt a névválasztás. Jó baba, kiszámítható, szerintem nagyon ügyes, az elvárásokat fölülmúlja azért. Tehát, hogy amiket így hallani lehet, ahhoz képest nagyon kedves, aranyos, és nem tudjuk mindig, hogy mi baja van, vagy mit szeretne. Úgyhogy tudunk vele együtt élni, egyelőre könnyebb vele együtt élni, mint azt reméltük. Nézegettük neveket, és akkor így megakadt rajta a szemünk, mondhatni, közösen. Igen, meg a családodban is volt, ugye? Igen, dédnagyapám, anyai ágon, igen. Úgyhogy meg Erdélyben azért így divatosabb név volt, úgyhogy viszonylag ritka is, úgyhogy miért is ne, jól mutatott így, és akkor. Igen, és most is úgy érezzük, hogy eléggé illik hozzá, hogy így lett a névválasztás. A szülők azt is elárulták, hogy most Mózesre koncentrálnak, de a jövőben nem kizárt a testvér érkezése sem.